Hunyadi szobor. Román nemzeti színű szalagot kötöttek a nemrégiben felavatott marosvásárhelyi Hunyadi szoborra Jánkudé Hunyé dará felirattal. A román nacionalisták azt kifogásolják, hogy a talapzaton latinul szerepel a hadvezér neve. Tusványos. Feljelentette Orbán Viktor magyar miniszterelnököt a diszkrimináció ellenes tanácsnál tusványosi beszéde miatt Alexandru Muráru Jász megyei képviselő, noha a tanács külföldi állam és kormányfők ellen nem indíthat eljárást. Muráru szerint azonban Orbán Viktor magánemberként volt jelen Tusnádfürdőn. Csíkszép víz. Nyílt nappal, ingyenes látogatással ünnepli egyéves évfordulóját a csíkszépvízi Székely Határőr Emlékközpont. A létesítmény három szinten mutatja be a székely határőrök több évszázados történetét. Köszöntöm Önöket, híradónkat látják! Román trikolor és felirat került a Marosvásárhelyi várban elhelyezett Hunyadi János szoborra. A Maros megyei rendőrség közlése szerint nem történt vandalizmus, így nem vonják felelősségre a tetteseket. Felavatása után szinte két héttel még mindig szúrja egyesek szemét a Hunyadi János szobor latin nyelvű felirat a Marosvásárhelyen. A legendás hadvezért ábrázoló műalkotásra pontosan azért került latin felirat, hogy a magyarok és a románok által egyaránt tisztelt személyiséget egyik etnikum se sajátíthassa ki. Az AUR politikusai azonban már az avatáskor kifogásolták, hogy miért nem Jánkudé Hunyé dará szerepel a talapzaton, ezt követően pedig a megyei prefektúra vonta felelősségre a városházát a felirat miatt. A szélsőségesen nacionalista Maros Hargita és Kovászna megyei Románok Civil Fóruma most cselekedetre szánta el magát. Nem sokáig maradt érintetlen a Marosvásárhelyi várban felállított Hunyadi János szobor. Csütörtökön ugyanis már egy román trikolor került rá, Jánkudé Hunyé dará felirattal. Látható, hogy a hadvezér neve már nem csak latinul, hanem románul is szerepel. Az elkövetők egy koszorút is helyeztek a szobor lábához, szintén román nemzeti színekben. Az elkövetők meg sem próbálták eltitkolni identitásukat, hiszen Drágos Burgélia, a Maros Kovászna és Hargita megyei Románok Polgári Fórumának elnöke Facebook bejegyzésében tette közzé, hogy úgymond végre igazságot szolgáltattak Marosvásárhelyen. Mint fogalmazott, a Marosvásárhelyi Kulturális és Hazafias Egyesületekkel együtt megemlékeztünk Jánkudé Hunyé dáráról, és koszorút helyeztünk el a nagy hős emlékére. A szobor talapzatára egy Jánkudé Hunyé dárá névvel ellátott trikolor szalagot kötöttünk, így mostantól a hadvezér neve a törvény szerinti hivatalos nyelven szerepel. Noha gyakorlatilag ezzel feljelentették magukat vandalizmus elkövetésével, a Maros megyei rendőrség szerint nem történt bűncselekmény. Referitor la statuia la care faceți referire, vă comunicăm că în urma verificărilor efectuate s-a constatat faptul că nu sunt întrunite elementele constitutive ale vreunei infracțiuni. Az elkövetők nem tettek kárt a szoborban, ezért a hatóság indokolatlannak találja eljárást indítani ellenük, mondta a rendőrségi szóvivő. A rendőrség állítása azonban nem felel meg a valóságnak. A köztéri szobrok esetében pontos szabályozás szól arról, hogy hogyan kell kinézzenek és mit tartalmazhat a feliratuk, márpedig a Művelődési Minisztérium jóváhagyásában nem szerepel sem trikolorszalag, sem Jánkudé Hunyé dará felirat. A szobor visszaállítása eredeti állapotába egyelőre nem történt meg, valaki azonban egy piros-fehér-zöld szalagot akasztott Hunyadi kardjára, örökké szívünkben élsz feliratú medállal. Közzétette a pénzügyminisztérium az idei költségvetés kiigazításról szóló tervezetet. Ez szerint több mint 2,5 milliárd lejjel nő az államháztartási hiány. Mutatjuk, ki kap többet, ki kevesebbet. A költségvetés kiegészítés tervezete szerint a konszolidált költségvetés bevételei közel 30 milliárd lejjel, a kiadások pedig valamivel több mint 32,5 milliárd lejjel nőnek, és ennek következményeként az államháztartás hiánya 2 milliárd 650 millió lej lesz. A tervezet értelmében a társadalombiztosítások költségvetését 535 millió lejjel csökkentik, míg a munkanélküliségi biztosítások költségvetését 418,5 millió lejjel növelik. A költségvetés kiigazításnak vannak természetesen nyertesei és vesztesei is. A legnagyobb nyertes a pénzügyminisztérium, amelynek a büdzséjét 9 milliárd 330 millió lejjel egészítik ki.
A munkaügyi minisztérium 5 milliárd 250 millió lejjel kap többet, az Európai Beruházások és Projektek minisztériuma 2 milliárd 719 millió lejjel, az egészségügyi minisztérium 2 milliárd 642 millió lejjel, az energiaügyi minisztérium pedig 2 milliárd 482 millió lejjel. A közlekedésügyi tárca költségvetése 2 milliárd lejjel, az igazságügyi minisztériumi 864 millió lejjel, a mezőgazdasági tárcái 716 millió lejjel, a fejlesztési minisztériumé pedig 649 millió lejjel nő. A vállalkozásokért és idegenforgalomért felelős minisztérium büdzséjét 648 millió lejjel, az oktatási tárcáit pedig 57 millió lejjel toldják meg. Kevesebbet kap viszont a belügyminisztérium, amelynek a költségvetése 559 millió lejjel csökken. Szintén pénzt vonnak el, konkrétan 434 millió lejt a környezetvédelmi minisztériumtól, a művelődési tárca büdzséje 275 millió lejjel, a különleges távközlési szolgálatnak a költségvetése pedig 151 millió lejjel csökken. A fontosabb intézmények esetében növelik a költségvetést. 15 millió 400 ezer lejjel többet kap az államelnöki hivatal, 3 millió 800 ezer lejjel többet a szenátus, és 1 millió 320 ezer lejjel pótolják meg a törvényhozói tanács költségvetését. A tervezetet várhatóan a jövő héten fogadja el a kormány. Szárazföldi tűzoltó egységet küldött Románia Franciaországba a Bordeaux környékén pusztító erdőtüzek megfékezésére. A részletekről Raed Arafat belügyi államtitkár számolt be. Szárazföldi tűzoltó egységet küldött csütörtök este Románia Franciaországba, hogy segítsen a Bordeaux környékén tomboló erdőtüzek megfékezésében. A felajánlás azt követően jött, hogy Franciaország aktiválta az Európai Unió polgári védelmi mechanizmusát, amelynek révén segítséget kért a tagállamoktól, mert egyedül már nem képes megküzdeni a hatalmas és gyorsan terjedő lángokkal. Más országok is, köztük a szintén erdőtüzekkel küszködő Görögország légi egységeket küldenek a helyszínre, Románia szárazföldi erősítést biztosít. Ez így helyes, szolidárisak kell lennünk, mondta Arafat. Franciaország számos alkalommal Románia mellett állt, többek között a pandémia idején, nem beszélve a geostratégiai aspektusokról, tehát Románia mindig érezte, hogy amikor szükség volt, Franciaország mellettünk állt. És teljesen természetes, hogy mi is segítünk a franciákon, amikor ilyen nehéz helyzettel küszködnek. A 7 tisztet, 70 altisztet és 17 járművet magába foglaló egységet a NATO pápán állomásozó két C-17-es teherszállítógépe szállította Franciaországba Bukarestből, illetve Temesvárról. Egyelőre nem tudni, hogy a bevetés mennyi ideig tart. Szükség esetén a román légierő egyik gépe 10-15 nap múlva friss erőket szállít a helyszínre, az oltásban addig megfáradt tűzoltókat pedig hazaszállítja, ahogyan ez tavaly a görögországi erdőtüzeknél nyújtott segítség esetében is történt. Feljelentette Orbán Viktor magyar kormányfőt az Országos Diszkrimináció ellenes tanácsnál a Nemzeti Liberális Párt Jász megyei szervezetének elnöke Alexandru Muraru. Annak ellenére tett feljelentést, hogy a diszkrimináció ellenes tanács nem indíthat eljárást Magyarország miniszterelnöke ellen. Az Országos Diszkrimináció ellenes tanácshoz fordult a Pénelei Jász megyei szervezetének elnöke Alexandru Muraru képviselő Orbán Viktor miniszterelnök tusványosi beszéde miatt. Muraru szerint a magyar kormányfő rasszista és idegengyűlölő kijelentéseket tett június 23-án egy tusnádfürdői magánrendezvényen, amelyen szerinte nem kormányfői minőségében vett részt, látogatása ugyanis nem szerepelt a román külügyi tárca hivatalos programjában. A liberális törvényhozó idézi közleményében Orbán Viktor tusványosan elhangzott kijelentését, miszerint a Kárpát-medencében élő népek nem kevert fajúak, hanem a saját európai otthonukban élő népeknek a keverékei. Muraru szerint Orbán beszéde olyan faji ideológiákból merít, amelyek több millió áldozatot követeltek a 20. században, és megjegyzi, hogy az ehhez hasonló kisiklások megengedhetetlenek a 21. századi Romániában és Európában. A Pénelei Jász megyei szervezetének elnöke beadványának megvitatását és Orbán Viktor szankcionálását kéri a diszkrimináció ellenes tanácstól. A testület elnöke, Asztalos Csaba azonban már korábban tisztázta, hogy Orbán Viktor magyar kormányfő ellen nem indítható eljárás Romániában, és román hivatalos szervek, intézmények nem is idézhetik be, mivel a nemzetközi szokásjog szerint állam és kormányfők, miniszterek mentességet élveznek egy másik állam területén. A kolozsvári Magyar Napok keretén belül hétfőn karanténfilmet mutatnak be a Szapiencia MT-n. A bemutatót kerekasztalbeszélgetés követi ifjú Vidnyánszky Attilával, a film rendezőjével és színészével.
Augusztus 15-én 21 órától mutatják be a Kolozsvári Magyar Napok keretén belül az ifjú Vidnyánszky Attila rendezte karanténfilmet, amely Georg Büchner Wojciech drámája alapján készült. A karantén időszak előtt színházi előadás formájában mutatták be a közönségnek, majd a járvány ideje alatt az előadás motivumait felhasználva megalkották a filmet lehetőségeikhez mérten. Hogyan tudja az ember elpusztítani azt, ami számára a legfontosabb? Valahogy erről szól ez a film, és valahogy a forgatás során nem beszéltünk sokat erről, de most így látva az anyagot, nagyon benne van a filmben az, hogy akkor, amikor kitört a vírus, ez mennyire váratlanul hatott, mennyire kilátástalan volt az a helyzet, amiben voltunk, vagy igazából mennyire nem voltunk erre felkészülve. A filmet a Szapiencia MTE Kolozsvári karán mutatják be a 13. Kolozsvári Magyar Napok keretén belül. Azt követően pedig kerekasztal beszélgetésen vehetnek részt az érdeklődők, ahol ifjú Vidnyánszky Attila, a film rendezője és színésze számol be az alkotási folyamatról. Nyílt nappal, ingyenes belépéssel ünnepli egy éves születésnapját a Csíkszépvízi Székely Határőr Emlékközpont. Az elmúlt évben közel 10 000-en keresték fel és járták végig a 3 szinten berendezett, a székely határőrök történetét bemutató igényes tárlatot. Földszint emelet, földszint a középkor emelet, 48 és első világháború, pince a második világháború. Földszint megnyomása után kinyílik a teljes földszintnek az alaprajza. Ezek a zöld ingyenes applikáció is választható idegenvezetőnek, de csoportok számára az emlékközpont munkatársai is elmagyarázzák a tárlatot. Érdemes rászánni az időt, az alapos szemlélőnek, érdeklődőnek több mint 2 órára van szüksége ahhoz, hogy mindent végigjárjon, olvasson, megnézze a bemutató videókat, meghallgassa a kapcsolódó történeteket. A színes, érdekes, igényes kiállítás iránt óriási volt az érdeklődés az elmúlt hónapokban. Iskolai évben rengeteg diákcsoport jön ide hozzánk, főleg múzeumpedagógiai foglalkozásra, amit Kadar Kincső múzeumpedagógusunk tart a diákoknak 90 percen keresztül, és hál' Istennek most nyáron, sok év kihagyás után ugye a turisták nem tudtak külföldre utazni, és rengeteg külföldi és helyi országon belüli turistánk is volt és van. Kezdik megismerni az emberek a Székelyföldre látogatók, hogy érdemes eljönni Szépvízre. Az eredeti célunk is az volt, hogy Csíksomjó és a Gyímesbükki 1000 éves határ közé eső Szépvízet feltegyük a turisztikai térképre. Turisták érkeznek a központba. A nyári időszakban nagyon sokan külföldről, főként Magyarországról keresik fel a székely határőrök történetét bemutató emlékközpontot. Az érdeklődés ébrentartása érdekében számos programot, rendezvényt is szerveznek a központban. A szépvíziek számára nem idegen a határőrség fogalma. Adott volt ez a község, a település helyzete lévén, hogy 1000 éven át itt a határvédelemben volt szerepünk, és a határvédelmet biztosítottuk. Tehát magától adódott, hogy igenis ez egy jó opció. Az egyéves születésnap alkalmából tágra nyitja kapuit az emlékközpont. Augusztus 14-én ingyenesen lesz látogatható a tárlat. Megnyitotta a kapuit a 6. Double Rise Fesztivál. Az idei rendezvény fő helyszínei a Folkudvar, illetve természetesen a nagy színpad. Fellép a Carson Coma, Blaha Louisiana, Parnograst és sokan mások. Augusztus 11-e és 13-a között zajlik a 6. Double Rise Fesztivál Torockon. A napfelkelők belakták a falut és készen állnak átbulizni a fesztivált. Azt várom el, hogy jó hangulatban, jó emberekkel, jó társasággal tudjak egy jót bulizni. Egyébként meg a népművészeti programok és az összes zenekar, akik fellépnek, azok a szívem csücskei. Csak neked kislányt akarom látni, és igazából azon kívül nincs nagyon elvárásom. Kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. A nagy színpad legnagyobb nevei közé a Carson Coma zenekar tartozik, ők a magyar alternatív rock vonalát erősítik. Nagy jelentőségű dolog, mert ugye országhatáron kívül is teregethetjük a szárnyainkat, hogyha ezt lehet mondani, és mindig örömmel tölt el minket, hogyha látjuk, hogy itt is van olyan közönség, vagy olyan embercsoport, akiket érdekel a zenénk annyira, hogy összegyűjjenek egy fesztivál köreimből. Mindig jó érzés, akárhova is megyünk Erdélyen belül.
A folkudvar idén is nagy népszerűségnek örvend, tükrözve a fesztivál egyedi elemét, miszerint a mainstream zene és a népzene tökéletes ötvözete a Double Rise. Nagyon örülünk, hogy ennyi embert látunk itt a folkudvarba, bár a felkészülés azt ismét nehezítette az időjárás, de én úgy látom, hogy sikerült elkészülni viszonylag mindennel, és az emberek vágytak már erre a fesztiválra, hisz nem csoda, szerintem ezt a fesztivált mindenki tudja szeretni. Az estig záró akkordja a hajnalig tartó táncház, ahol a tokos zenekar húzza a talp alá valót. Javában zajlanak a felújítási munkálatok a Marosvásárhelyi Művészeti Liceumban, hogy az iskola kezdésre megújuljon a rég elhanyagolt épület. Jelenleg a belső udvar tatarozása zajlik, illetve egy számos osztálytermet is felújít a Marosvásárhelyi Polgármesteri Hivatal. A nyilászárók cseréje mellett okostáblákkal is ellátnak néhány osztálytermet, számos helyiségben a fűtésrendszer cseréje is megtörténik. A legutóbbi költségvetés korrekciónál újabb pénzösszeget különítettek el az oktatási intézmények által megkezdett projektek befejezésére. A művészeti iskola 350 ezer lejt kap a korszerűsítési munkálatok elvégzésére. Nehézkes a jazz zenészi utánpótlás előteremtése Romániában, ezért is hiánypótló az a zenei tábor, amit idén 15. alkalommal rendeztek meg Sepsiszentgyörgyön. A jazz és improvizáció zenei tábor padjaiból számos professzionális székelyföldi zenész került ki. Vasárnap kezdődött a 15. jazz és improvizációs tábor Sepsiszentgyörgyön, a Plugor Sándor Művészeti Líceum épületében. 8 magyarországi tanár és körülbelül 500 diák részvételével. Az egyhetes műhely munkára korosztálytól függetlenül bárki jelentkezhetett, akinek van zenei előképzettsége. Idén a legfiatalabb résztvevő 11 éves, a legidősebb 50 felett jár. Koncerteket szerveztem, és látva, hogy mennyi jó zenész van itt a környéken, mondjuk Székelyföld viszonylatban, és hogy jó lenne nekik valami ilyen jellegű képzés, mert ugye Romániában egy-két kivételtől eltekintve, Bukarest, meg Iás, nincsen ilyen jellegű képzés. Lázár Prezsmer Endre a szombathelyi Lamantin tábor mintájára hozta létre végül a jazz tábor rendszerét, az ottani vezető Márkus Tibor segítségével. Egy héten át az egyéni és zenekari gyakorlatok mellett esténként jam sessionök, tanári és diákkoncertek is gazdagítják a programot. Kovács Linda 10 éve jár vissza Sepsiszentgyörgyre jazzéneket tanítani, de máig megérinti az itteni diákok lelkesedése és tanulni akarása. Nagyon szeretek ide járni, mert olyan jó közösség van egyrészt, és nagyon-nagyon tehetséges fiatalokkal, vagy kevésbé fiatalokkal találkozom. Tehát mindig azt érzem, hogy valahogy itt, mintha sűrítve lennének azok az emberek, akik kaptak valami muzikalitás tehetséget. Az egyhetes tábor végén a diákok megmutathatják, mit tanultak. Vasárnap este az Andrei Murasanu Színház színpadán zenekari formációkba tömörülve lépnek fel, és az elmúlt évek példáját nézve nem lehetetlen, hogy néhányukat később már professzionális jazzzenészként látjuk majd viszont. Kiesett az OSK a Konferencia Ligából, sporttal folytatjuk. Kiesett a Konferencia Ligából a sepsiszentgyörgyi Sepsi OSK, noha hamar vezetéshez jutott Stockholmban, a svéd Djurgården elleni visszavágón a hazai mérkőzéshez hasonló arányban 3-1-re maradt alul. Nincs veszítenivalónk, bátran kell játszanunk, mondta a Sepsi OSK stockholmi kiszállása előtt Cristiano Bergodi vezetőedző, hiszen a hazai 1-3 után csak egy csoda juttathatta volna tovább a csapatot. Ennek megfelelően kezdtek a fiúk, és a 8. percben Matei szabadrugásával vezetéshez jutottak. A svédek magasabb játékritmusa azonban nagyon gyorsan érvényesült. 4 perccel később Findál egyenlített, majd egy szöglet után ászoró fejelt Nicui kapujába. A Djurgården nigériai csatárának akciói egyébként folyamatos veszélyt jelentettek, ő állította be a 71. percben a 3-1-es végeredményt is.
Ami tetszett a meccsen, Sest Bergodi is kiemelte, hogy az OSK végig építkezni, támadni próbált, ám amíg nem javítanak a sebességen és a döntőpassz pontosságán, nem lesz esélyük magasabb színvonalú bajnokságok csapatai ellen. Szerintem jó meccset játszottak a fiúk. Tanulnunk kell ebből a találkozóból, hisz természetesen voltak hibák, főleg a kapott három gól előtt. De tegyük hozzá, hogy nagyon erős volt az ellenfél, nagyon gyors a passzolási ritmusuk, a bajnokság közepén vannak, így nem volt könnyű játszani ellenük. A Sepsi OSK most már teljes egészében a belföldi bajnokságra összpontosíthat, amelyben hétfőn 17 órától lép legközelebb pályára az FC Voluntári otthonában. A mérkőzést a csapat Konferencia Ligából való kiesése után költöztették vasárnap délről hétfőre. Ez volt a híradó, kollégáim nevében is köszönöm figyelmüket, szép hétvégét kívánok, viszontlátásra!